Szóval mindenkinek jó reggelt kívánok, Jakab Gyöngyinek hívnak, és a János Zsigmond Unitárius Kollégium diákja vagyok. A bújai versenyre szeretnék jelentkezni a következő kísérlettel, aminek a neve az öngyilkos retegér. Ezt a kísérletet meg lehet csinálni egy élő egérrel is, ebben az esetben kicsit rövidebb ideig kell víz alatt tartani. Én egy kis műegeret használok, amit egy retegből hoztam létre, és akkor lássuk is a kísérletet. A retegeret egy falapucskának a tetejére helyezzük, Archimédeszi erőnek köszönhetően ez fennmarad a víz tetején. Egy Berzelius poharat helyezünk a víz felületére mellőlegesen, majd lassan elkezdjük meríteni a vízben. Észrevesszük, hogy a Berzelius pohár aljában van egy bizonyos magasságú vízoszlop, ez azt jelenti, hogy az odabent levő a levegőnek a nyomása kisebb, mint a légköri nyomás. Lévén, hogy az egérke mindvégig a víz felszínén úszik, biztonságban van. Az egyetlen gond azzal, amikor valódi egeret használunk, hogy a bent lévő oxigént egy idő után elszívja, és a szén-dioxid kibocsátása miatt megfullad.